Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma egy nézőtől kapott felajánlást fogunk megnézni. Igazából engem nagyon meglepett ez a felajánlás, tényleg nagyon rendes volt tőle, hogy ilyen módon szerette volna támogatni a csatornát. Kaptam egy üzenetet, miszerint lenne megmaradt Extreme Rates cuccai, és szívesen elküldene nekem, mert eladni nem tudta, és hogy esetleg ezzel támogatná a csatornát. És addig beszélgettünk, még azt mondta, hogy van neki egy PlayStation 5 kontrollere, ami hát igazából akkumulátor már nincs benne, ő maga szerette volna ugye az Extreme cuccokkal megépíteni, illetve elvileg gulikit, analógokat belerakni, de valami félrement, és ő már vett egy másikat, így erre nincsen szüksége, és hogyha szeretné, akkor ezt is elküld nekem. Hát figyeljetek, én nagyon szépen köszönök minden támogatást, tényleg a csatornatagok, a szuper köszönetek, de már csak a feliratkozások is, nagyon-nagyon örülök neki, és ilyenre nem is gondoltam volna, hogy így egy komplett csomagot is valaki így odaad nekem. Amit tartalmaz ez a csomag egyébként, az egy Extreme Rates ilyen metal gomb set, ilyen fém gombok, igazából nagyon könnyű kis fémhatású gombok, nagyon jó minőségűnek tűnnek, konkrétan ilyennel még nem volt dolgom, illetve egy BDM 4050-hez való wall clicky kit, ugye ez a teljes szettes clicky kit, ami tartalmazza a ravaszokat és az R1-et is, és a komplett front panelt. Arra gondoltam, hogy megnézzük, hogy mi is a probléma ezzel a kontrollerrel, megpróbáljuk megjavítani, és hogyha sikerül, és esetleg el lehetne adni ezt a kontrollert, akkor valami műhelyfelszerelésre költeném. Természetesen én is kipótolnám a saját részemmel, és már van is elképzelésem, hogy mit szeretnék vásárolni, és ha esetleg sikerülne megjavítani, akkor úgymond ez a támogatásnak ez a helye lenne. Tényleg nagyon szépen köszönök minden felajánlást, ezt is, ha nem sikerül megjavítani is, Donornak egy hibátlan történet, de nézzük meg, hogy mi is történt vele, és hogy mit lehet ebből kihozni. Amit az elmondásokból tudunk, az az, hogy akkumulátor nincs benne, viszont van itt nekem egy akkumulátorom, ez egy vadonatúj akkumulátor, egy 060-as kontrollerből lett kiszedve, ezt felajánlásként kaptam egy kedves megrendelőmtől, aki a vadonatúj kontrollert ide küldte hozzám, és azt mondta, hogy egyből emelt kapacitás, hogyha már átépítjük, mert azt hiszem Ryset került rá, meg új TMR, minden, és akkor dobjak is bele neki egy emelt kapacitású akkumulátort, ne a gyárit hagyjuk meg, de ez konkrétan olyan szinten új volt, hogy csak bekapcsoltuk azt a kontrollert, és akkor mondtam neki, hogy hát van-e valami terve ez az akkumulátorral, azt mondta nincsen, itt hagyja nálam, nyugodtan kezdjek valamit akarok. Na hát akkor erre a projektre, mint felajánlás, ez tökéletesen passzolni fog. Ő felajánlotta ezt, hogy használjam el, természetesen nem eladtam, ez teljesen etikátlan lenne, használ dolgokat újként én nem fogok eladni, kivéve, hogyha esetleg nem konkrétan bontott valamit kerestek, mert van ilyen is egyébként, hogy néztétek, hogy ez vagy az drága, nincs nekem véletlenül bontottan, ha van, akkor természetesen megoldjuk. Viszont ebbe a projektbe szerintem egy kiváló darab lesz. Nézzük meg és bontsuk meg először ezt a kontrollert, nézzük meg, hogy mit találunk belül. Nem garancia egyébként, hogy javítható, de ki tudja. Nem tudom, hogy pontosan, hogyha ugye egy nézőm mi volt maga ez a kontroller, bízom benne, hogy odafigyelt azokra az instrukciókra, amiket szoktam mondani, hogy mire kell figyelni kiforrasztásnál. Ettől függetlenül előfordulhat, hogy nála esetleg sérült egy láb, ugye azt hiszem azt is írta, hogy egy forrasztláb sérült. Mindjárt megnézzük pontosan, hogy mit találunk, és akkor így fogunk tovább haladni. Én azért bizakodó vagyok. Szerintem mielőtt szétszedjük mielőtt tovább haladunk, én most bele is rakom az akkumulátort, és megnézzük, hogy mit mutat. Ez jó hír, kéken villog, az azt jelenti, hogy nincs valami orbitálisan nagy probléma az alaplapon, nincs zállat, nincs semmi hasonló probléma. Mindjárt bekapcsolom a laptopot, és akkor megnézzük, hogy mit látunk. Jó, itt is vagyunk, csatlakoztatom. Narancsárgán kell világítania. Igen, ez azt jelenti, hogy tölt, tehát a töltés működik. Csatlakoztatás. Azt látjuk, hogy egy BDM 040 fekete színben.
Megnézzük a stickeket. Ha megnézitek, akkor ez tökéletesen érzékel minden irányba. Lenyomom az L3-at és az R3-at. Ahogy látjátok, a lenyomás működik. A másik oldalon viszont nincs lenyomás. Valószínűleg ez volt az a hiba, amit említett, hogy nem működik a stick. Igen, itt a lenyomással lesz probléma, ezt meg fogjuk nézni. Végignézzük az összes többi gombot. Többi gomb az hibátlanul működik. Oké, minden más működik, érintőpont, minden. És akkor csinálunk még egy gyors tesztet. Gombokat ugye megnéztük, adaptív ravasz, hibátlan, haptikus rezgés, tökéletes, fények, hibátlan, hangszóró, ez sikertelen, ez nem működik, nem sípolt, ugye ilyenkor sípolnia kell neki. Igen, ugye meg is nézzük, hogy biztos, hogy a kontroller van beállítva neki, de jó. Tehát akkor két hiba van benne, a jobb oldali lenyomás a stick nem reagál, illetve a hangszóró nem működik. Ezt fogjuk most megnézni, de én úgy gondolom, hogy egyébként ez javítható ebben a formában, és ki fogunk tudni belőle hozni valami nagyon jót, nézzük is meg. Tehát akkor ugye megállapítottuk, hogy a jobb oldali analóggal van a gond, én most ilyenkor csinálok annyit, hogy rakok ide egy pontot, hogy ezzel ne keveredjek bele, hogy azzal az oldallal kell foglalkoznom, eltávolítjuk az új akkumulátort, amit kapott, és akkor elkezdjük szétbontani. Na itt, hogy megnézitek, a forrasztásoknál azért látszanak apró, hát hogyan mondjam, tökéletlenségek, de kardinális problémát nem látunk. Szóval olyat nem látunk, ami teljes egészében felszakadt pedre utalna, de ettől függetlenül még valami nem stimmel. A tulajdonosnak a leírásából ugye az derült ki, hogy ő már megpróbált új TMR-t venni, mert arra gondolt, hogy esetleg az lehet a hibás, de az új TMR-rel is ugyanez a probléma. Egyébként a potméterekből, fekete színű potméterek vannak bent, ugye ebből már fixen tudhatjuk, hogy ez a Gulikitnek egy terméke, és akkor most eltávolítom itt a forrasztásokat, és akkor megnézzük, hogy mit is látunk. Aztán megmutatom esetleg, hogy milyen lehetőségek vannak egy ilyen hibánál. Ez a forrasztóanyag, ez egészen ólommentes. Aha. Jó, nehezen válik le. Ha sikerül megjavítanunk az alaplapot, akkor pedig végig foglak titeket majd vezetni azon a folyamaton, hogy szépen rendbe rakjuk a kontrollert, és akkor felkészítjük egy eladásra. Na, amit biztosan látunk, hogy a hangszóró azért nem működött, mert az egyik láb letört, illetve innen hiányzik a megtámasztó szivacs, ami egyébként nem egy nagy probléma, azt tudjuk pótolni könnyen. Itt ugye vannak apró flax maradványok, illetve itt van pár ilyen forraszanyag probléma, de ezek mind lepucolható dolgok. Ugye még nekünk mindig ezen az oldalon van a problémánk, a gondunk, bajunk, problémák. Mit lehet ilyenkor csinálni? Hát ilyenkor következne az, hogy elővennénk valami komoly tisztítóeszközt, és egy picit megtisztítjuk magát a javított részeket, és akkor megnézzük, hogy találunk-e valami hibát. Hogyan tehetjük ezt meg? Nekem igazából minden alaplaphoz van úgymond egy ilyen, hát ilyen beszkenelt alaplapi panelom, és akkor ezen össze szoktam hasonlítani, hogy hiányzik-e valami, vagy valami van-e pluszba rajta, vagy bármi ilyesmi, és akkor összehasonlítjuk, hogy mi lehet a hiba, megnézzük, hogy mit találunk. De még most is azt mondom, hogy én szerintem ez egy menthető történet, viszont hogyha ti nem szeretnétek ilyenbe beleesni, tehát hogyha ti is szeretnétek esetleg TMR-t beépíteni, de féltek attól, hogy tönkre megy maga a stick, vagy maga a kontroller, akkor bátran keressetek meg, a leírásban megtaláljátok az elérhetőségeimet, és akkor ott le tudjuk egyeztetni a
javítást. Egyébként, ha megnézitek, a leírásban megtaláljátok a Hardware Apprós profilomat, ott elérhetők az Xbox Series és a PlayStation kontrollerhez a javításuk, de hogyha bármi másodok van probléma, azt is jelezzétek, és akkor megbeszéljük. Na szóval, mit látunk? Ugyebár az R3-mal van effektív a gondunk, és az R3-nak ugye ez a 4 lába lesz, amivel nekünk most jelenleg foglalkoznunk kell. Itt lesz valami olyan hiba, ami okozza azt, hogy a lenyomást nem érzékeli. Ez egy mikrokapcsoló, amit itt láttok, ez egy mikrokapcsoló, és a lenyomás hatására nyomódik, vagy a hatására kapja meg a jelet, és a jel az egyből ide fog majd érkezni. Azt fogjuk megnézni, hogy itt most pontosan mi is történhetett, és mutatok egy-két trükköt a javításra. Bármit mérnék és forrasztanék, a legelső trükk, amit javításnál szoktam alkalmazni, hogyha R3 vagy L3 gombról van szó, akkor van egy trükk, amit azonnal szoktam kezdeni, mielőtt bármi mást is csinálnék, az pedig ez lesz. Kiveszek egy tetszőleges ellenállást, teljesen mindegy, hogy mit veszek ki, most ellenállást vettem ki, és nemes egyszerűséggel összeforrasztom ezeket a lábakat. Jó. Ha megnézitek, azért tehettem ezt meg, mivel ez a mikrokapcsoló, ez úgy működik, hogy ezek a lábak párban dolgoznak. Tehát, hogyha ezt összekötöm ezzel, az olyan, mint amit itt is látunk, szóval ez a kettő, ez össze van kötve. Ezért van egy ilyen trükk, ezt nem tudom máshogy magyarázni, ezzel érdemes kezdeni, hogy ezeket a lábakat összekötjük. Hogyha ezt összekötöttük, és effektív ez megoldódott, akkor és hogyha ez nem oldotta meg a problémát, akkor kell abba az irányba elmennünk, hogy miért nem működik maga a kontroller. Oké. Az a két láb összeforrasztás az nem hozta meg az eredményt. Mivel a két láb összeforrasztása nem hozta meg az eredményt, ezért azt kell megnéznünk, hogy a bekötésekkel lehet-e a probléma. Ha megnézitek, akkor ugye ez a PET felszakadás effektív, igazából azt fogjuk megnézni. Először meg fogjuk nézni a felső részt, mert ez az egyszerűbb. Itt látunk egy bekötési pontot, egy furat igazából, ami átmegy a lap túloldalra, illetve itt van egy ilyen pont. Ezeket egy Dremellel meg fogom egy picit csiszolni, és akkor át tudunk mérni multiméterrel. Ezt fogjuk most megnézni. Nem is kell nagyon egyébként. És megnézzük, hogy átmegy a Craft. Ja, igen, akkor bemutatom még ezt, amit mondtam, hogy ezen az oldalon, hogy ezt a két lábat szerintem látjátok sípol, és ez is sípol, és ugyanez az indokból kifolyólag ezeknek is sípolniuk kell, értelemszerűen ezért kötöttem össze. Na tehát most megnézzük, hogy itt a ponton kimegy a Craft. Igen, gyönyörűen kimegy. Hát nem tudom, hogy mennyit fogtuk belőle látni, megpróbálok egy kicsit belenagyítani. Aha, gondoltam én. Haragudjatok, de most nem veszem le a kamerát. Inkább csak belenagyítok, jó? És akkor megnézzük a másik pontot. Ez is tökéletes. Hát ez a rossz hír igazából, mert ez azt jelenti, hogy az alsó bekötéssel lesz feltétlenül a probléma. Az alsó bekötés, hogyha elhiszitek nekem, akkor megmondom, hogy ez ide fog kiukadni, erre a pontra. És most ezt fogjuk kicsit kicsiszolni, és megnézzük, hogy itt lehet-e a hiba. Tehát az alsó pontnak kell ide sípolnia. Amit nem tesz meg. Nem sípol ide. Tehát akkor a gondunk, bajunk az lesz, hogy ennek a padnek igazából valószínűleg olyan szinten felszakadt maga a csatlakozási része, ami sajnos innen megy felülről ide,
hogy ez okozza ezt a problémát. Mit lehet ebben az esetben tenni? Hát át kell hidalni. És úgymond a lapon lévő vezetősáv helyett kell használnunk ezt a sávot. Ezt fogjuk most megnézni, hogy ezt hogy lehet kivitelezni. Na, ugyebár azt szeretnénk, hogy itt, ugye mi nem akarjuk átfúrni értelemszerűen az alaplapot, ezért itt ezt a furatot fogjuk felhasználni, itt vezessük majd végig magát az áthidalást. Ez a legjobb szó rá. Fogunk használni egy nagyon kevés, alacsony olvadáspontú forraszanyagot, már azt is keresem. Van nekem egy ilyen dobozban, ez ilyen mechanikus cucc, van nekem egy ilyen dobozban, igazából már sajnos annyira megszáradt, hogy le kellett fűrészelni a tetejét, nézzétek meg, már ez ilyen állapotban, de ez nem veszel az értékéből, mert egy nagyon-nagyon kevés kell, amit ebben a formában, kis fogyasztószerrel használva ugyanolyan lesz erre a munkára, mint a gyári. Ugye van egy ilyen 0,1 mm-es kifejezetten erre a célra való vezetékünk. Erről ugye azt kell tudni, hogy van rajta egy ilyen bevonat, ami megakadályozza azt, hogy bárhol máshol, kivéve ott, ahol forrasztjuk, ott vezető legyen. Hát nem sokat fogtuk ebből látni, de elhiszitek nekem, hogy én most ide fogok rakni egy forrasztást. Jó, hogyha megnézzük, már el is tudjuk távolítani ezt a részt. Kicsit lepucoljuk a felületet. Ehhez izopropilt fogok most használni. Igazából mindig azt szoktam használni. Ugye itt a felesleges fogyasztószert és egyebeket távolítjuk el. Jó, és hogyha megnézitek, akkor oda lett forrasztva az a pici szálvezeték, és most fog kapni egy kis UV-s maszkolást, hát egy ilyen tubusból így néz ki, nyugodtan keressetek rá, hogy érdekel titeket, ez egy tényleg nagyon jó minőségű ragasztó, vagy maszkolóanyag, és akkor egy fogpiszkálnak a végére rakok egy nagyon picit, és ezt a részt itt lemaszkolom. Ennek ugye azért van rá szükség, mert alapjában véve, oké, hogy mi ezt ide forrasztottuk, de azért egy forrasztás azért nem olyan mechanikai szinten, azért nem olyan brutálisan erős, ezért igyekszünk itt ráerősíteni egy picit. Van egy ilyen kis UV-s lámpa, ezt ide helyezem, és akkor hát egy ilyen 40 másodpercet, ahogy jónak látjátok igazából, észre fogjátok venni egy ilyen 30-40 másodpercet ott hagyod, és akkor szépen kiköt. Annyit azért tudni kell, hogy nem vízből van nekem is az UV lámpám, ennél a gyengébb minőségűt ne vegyetek, mert nagyon sokáig fog tartani, még megköt. Ugye azokat a kis zseblámpa-szerűket, amiket árulnak, azt el kell engedni, nem erre valók. Konkrétan erre ilyen normális minőségű, most nem pont eztnek a gyártnak a termékét, de olyat vegyetek, amit erre találtak ki. Ugye én ezt azért szerettem, mert akkumulátoros, viszont azért nem szerettem, mert akkumulátoros, mivel az akkumulátor gyenge, mint az állat. Szóval, ja. Oké, most ha megnézitek, akkor ez itt már gyönyörűen ide kötött. Látjátok, itt megkapargatom, ez már stabil, mint az állat, és akkor fogom is nemes egyszerűséggel, ha már úgyis van itt ez a furat, akkor ezt itt befűzöm, átjövünk a túloldalra, és ugye mi annyit szeretnénk, hogy ez így ide kerüljön, ezt itt fogom és nemes egyszerűséggel ide forrasztom. Kicsit tovább rajta hagyom, hogy legyen lehetősége ennek a védő rétegnek, ennek a lakkozásnak legyen lehetősége leégni, és akkor a lelógó részt azt itt eltávolítom ebben a formában, így, és igazából ez ennyi. Ugye, hogyha felszakadt maga a ped, ugye a másik oldalon,
akkor azt már ezzel tudtuk pótolni, ezzel a szállal, illetve az összekötést pedig ki tudtuk javítani ezzel a szállal. Most igazából annyi a dolgunk, hogy leteszteljük, hogy működik-e. Ugye a teszthez arra van szükség, hogy csatlakoztatjuk az akkumulátort, és akkor mindjárt átfordítom a kamerát, és akkor megmutatom. Na itt vagyunk, ugyebár itt van az áthidalás, ahogy látjátok, és akkor csatlakoztassuk. Narancssárgán világítom, jó jel. Csatlakozás, és ugye a jobb oldalnak a lenyomása nem érzékelt, és lőn, működik, hibátlan. Nagyon jó, kipróbáljuk a másik oldalt is. Nagyon jó. Tehát akkor igazából amiket kapott, az a 2 extra beforrasztás, amit valószínűleg mindjárt is távolítok, mert nem annak volt a baja, hanem maga a bekötés. Igazából a PET felszakadt, és maga a bekötéssel volt itt a probléma, de ezzel biztosan tartósan tudtuk javítani, nem egy kontrollert raktam már így rendbe. Hát igazából önjelölt szerelők után, és azóta is hibátlanul működik. Ahogy láthatjátok, én már elég rutinosan jártam el, viszont léteznek ilyen kifejezetten beszkenelt részek, és ha megnézitek, akkor ez a BDM040, és ezt javítottuk, tehát ez össze van kötve ezzel, és ha megnézitek, akkor fölmegy egész oda, és ez erre a pontra van bekötve. És feltehetően, de ugye mi ezért most nem szereltük le az analógkart, mert miután leszerelünk egy analógkart, kb. Megy a kukába, mert túl nagy hőt kap, így hát fogtuk és megkerültük a történetet, de igazából itt van ez a bekötés, és feltehetően ez a rész, ez szakadt itt fel. Itt általában leszokott szakadni, előfordul az ilyen. Jó, remélem, hogy ez érdekes volt számotokra. A következő, amit most ki fogunk javítani, az maga a hangszórónak a becsatlakozása. Jó, nemes egyszerűséggel ezt is kijavítjuk, és igazából akkor elkészült az alaplap, és már be is harangozom, hogy lesz egy következő videó, ahol összeépítjük ezt a kontrollert, rendbe rakjuk, ide kell még majd egy darab ragasztó, ezt pótoljuk, rendbe rakjuk ezt a kontrollert, és ki is nézem, hogyha sikerülne esetleg eladni. Szerintem egy új forrasztót fogok venni, de ezt majd megnézzük. Tehát, hogyha szeretnéd majd ezzel támogatni esetleg a csatornát, már ha csak megnézed, azzal is támogatod, de akár van lehetőséged meg is vásárolni, és ahogy mondtam is, tőlem megkapod rá a garanciát, mint egy bármilyen javítás vagy vásárlás után. Jó, tovább haladunk akkor, és innen folytatjuk. Hát ugye a szervizesnek a legnagyobb barátja ez a Donor. Hát van itt nekem egy ilyen Donor PS kontrollem. Ez, hogyha megnézzük, ez egy BDM020. Hát az ismertetője az, hogy a tulajdonos megpróbálta otthon javítani. Hát ez az a kategória, ami no comment. Elsőnek még próbáltam küzdeni, hogy olyan lábakat, amik tudtam, hogy egybe vannak, azokat összekötni, de konkrétan nem maradt élve felfogatási pont. Ez egyébként majd letisztított tab változat, mint amilyen volt. Én nagyon kicsit elkezdtem vele foglalkozni, tényleg nagyon keveset, és mondtam, hogy ezt ilyen hagyjuk és ne firtassuk. Azóta ugye itt van nálam, mint Donor lap, és az előző tulaj is, vagy ez a tulaj is ugye letépte, csak ő pont az alját tépte le, míg a mi felajánlunk az a tetejét tépte le. Nagyon jó, mert akkor így ezt fel fogjuk tudni használni. Most ezt fogom levenni, és akkor felszereljük, hogy akkor a jövőben már a hangszóró is tökéletesen működjön. Jó, igazából sikerült is levenni. És hogy kiméljük ezt a részt, én úgy döntöttem, hogy ezt most lehetséges, hogy nem így simán leforrasztom, és úgy rakom rá, hanem rajta fogom hagyni a gyári letört darabot, és ahhoz fogok hozzá forrasztani. Mindjárt meg is láthatjátok, hogy mire gondolok. Egyébként ez is egy egészen bevált megoldás, nem most csinálom ezt először. Ugye az a baj, hogy itt van ez a szivacs réteg, ez igazából ilyen rázkódás és hangszigetelés javító kis réteg, és ugye ezt azért egészen könnyen el lehetne olvasztani, viszont leszerelni nem éri meg, ezért most azt fogjuk csinálni, hogy nemes egyszerűséggel ide fogjuk forrasztani, ezt viszont úgy fogjuk megoldani ismét, hogy alacsony olvadáspontú forraszanyaggal átítatjuk a megmaradt csonkot. Mindjárt látni fogjátok. Így. Nem kell ebből sok.
Viszont ennél egy picit több. Van nekem itt egy alacsony olvadáspontunk tekercsbe is. Na, lehet, hogy nincs is rá szükség, mert az alacsony olvadáspontunknak köszönhetően ez egész jól felvált. Na, akkor nincs is arra szükség, amit szerettem volna, tehát akkor már csak annyi a dolgunk, hogy hogy ezt visszaépítsük a helyére. És kész. Jó, igazából ennyi. Hát ez tehát hibátlan. Megkapta a gyönyörűséges új lábakat a hangszóró. Itt is takarítunk egy picit, és akkor már csak egy apró hibát kell kijavítanunk. Mindjárt mutatom azt is. Ja, és egy kis magyarázat, ugye az alacsony olvadáspontú forraszanyag, hogyha összekeveredik magasabb olvadáspontúval, mint ami itt is volt, akkor a kettő átlaga fog kijönni olvadáspontban, és sokszor így már SMD alkatrészeket is fel lehet venni, hogy elkevered a két forraszanyagot, értelemszerűen ez segíti, hogy alacsonyabb hőmérsékleten is fel tudj olvasztani egyes alkatrészeket, mert csak egy ilyen extra tipp, ilyen kis magyarázat, hogyha valakit úgymond érdekel, hogy mi is történt. Ezt kell még itt eltávolítanunk. Megnézitek, itt kapott, ugye itt egy kétoldalú ragasztó tartott egy szivacsot igazából, ez a jó szó rá, és hát a ragasztót izopropillal egy picit meglágyítjuk, és akkor ezt a szivacsot így már el fogjuk tudni egyben távolítani. Ha megnézitek, akkor itt jelölve van az, hogy a szivacsnak mettől meddig kell lennie, tehát ettől eddig. Egyébként tökéletesen meg lenne ez a szivacs nélkül is, de mi pótolni fogjuk. Így. Méghozzá azt úgy fogjuk megoldani, hogy van ezen a donor kontrollán itt felül egy szivacs. Ahogy megnézitek, nem minden szériához raktak, ez például egy BDM 030, ezen nincs, a 40-en van, szóval nem mindenhova raktak szivacsot, de semmi gond. Mi ezt a szivacsot itt föl picit megpróbáljuk fellazítani, és oda kell ragasztani, de fontos, hogy a ragasztót itt már nem akarjuk úgymond leamortizálni, ezért nagyon óvatosan szedjük fel. Jó, hát 95%-ban sikerült egyben leszedni, és ezt ide felragasztjuk. Ahogy az izopropil majd elkezd kipárologni ebből a szivacsból, ez újra visszanyeri majd úgymond a saját tulajdonságait ez a szivacs, ugyanolyan kemény lesz, és körülbelül minden ugyanúgy fog működni, mint előtte, csak ez az izopropil, ez egy picit ilyenkor, hát ilyen lagymataggá teszi. Hol is van a jelzés? Aha, itt a jelzés. Itt kell elvágni. És hogy láthatjátok, ilyen nyúlós lagymatag lett az egész. Így a jelölésig raktuk. És akkor most annyit kell majd várni, hogy ez egy picit kiszáradjon a szivacs, és akkor utána rá lehet szépen nyomkodni, és effektív. Ja, még egyetlen egy munka van, amit még nem fejeztem be. Ezen az oldalon is lemaszkolni szépen az utólagos áthidalásunkat.
Így, hogy biztosan tökéletesen stabil legyen. Viszont akkor én ezt a részt valószínűleg itt le is fogom zárni. Nem tudom, hogy akkor érdekelne titeket egy ilyen folytatás erről a témáról, amiben kipucolgatjuk, rendbe rakjuk, és úgymond eladásra előkészítjük magát ezt a kontrollert. Írjátok meg nyugodtan kommentben. És hogyha tetszik nektek az ilyen fajta tartalom, akkor legyetek szívesek, lájkoljátok, kommenteljetek, ha bármi kérdésetek van. Ha csatornatagok lesztek, szuper köszönetet küldetek, vagy bármilyen módon akár így egy csomaggal is támogattok, azt nagyon szépen megköszönöm. De ha esetleg megnyomnátok a feliratkozás gombot, vagy esetleg lent a hype-ot, azzal már rengeteget tudnátok segíteni. Köszönöm, hogy velem voltatok. Sziasztok!